Hoppa! Kapcsoljad be a kamerát. Én bekapcsoltam már. Felkészíti? Kemény. Hába kell menni? Úgy is mehet szülve is, ahogy neked jobb. Hát, igen, szerintem igen. Én legalábbis kettőbe fogok menni. Menjek vagy mész? Menj inkább. Majd összeszed? Ja. Menj meg legalább megörökítelek. Rendület kell. Igen, az aljába parkettázod. Ó, hogy a kurva anyádat! Abba! Tudom, én már egyszer voltam itt, akkor is majdnem özétem. Azt úgy kellett onnan visszacibálni. Na azért, ja. Mondtam neki, csak nem tudtam Vagy várjál? Nem, ott le kellett mennem, azt ottan ballagtam vissza. Mondom, hogy föl tudja. Inkább, ja, menjél vissza inkább. Csak mondom, itt vigyelj, hogy így gyere. Nem kell annyira félni, csak azért szóltam, hogy nehogy megküldjed. Aha, elcsípod itt a legtetején, meg erre fordítod. De ha túlmegy, se nagyon baj, hát ottan vissza elmegy.
kurva anyádat már, mi a faszom van veled hát? Adjad neki! Ó, éppen, de éppen. És mi a régen? Vagy hogy mondjam, ott jöttünk föl, vagy itt lesz majd az a följáró? Amikor... Ilyen honvédségi faszom? Valami? Az. Az ilyen parás volt lenézni azon a kövesen. Nem volt ez itt vészes, csak... Én nekem, hogy elindult Bálint előttem, most ilyen kövek mentek utána. Mondom, mi lesz? Na, annyit tettem utóbbi 2 évben, hogy nagyon kevesen estek együtt szerint. De nem szoktam feladni, tehát... Aha. Hát, a Pista gyerek 100 éve motorozik, akivel ezelőtt itt voltam, az 2-szer, sőt már 3-szor többet feküdt, mint te. Igen. Hidd el. Hát a felét megcsinálja a tréner, azt mondják. Így volt Kálmán, te izéted jobban, kísérgetted, hogy hun menjen jobb helyen, hogy ne essen el, de még ott is eldűjt szegény. Nem tudom, hova fiúkat. Pedig azt mondta, hogy ő Romániát is megjárta. Ez az út. Addig megyünk föl, hát itt akartunk lejönni a múltkor. Itt mentünk, amikor én velem De voltunk. akkor csak elmentünk balra, de most egyáltalán megyünk. Most fölmegyünk ott a placra, aztán nem megyünk balra. Jó, azt utána megyünk a izékhez. Ott megtaláljuk, az ott a minden igaz. Meg vagyok, de kész vagy? Kész van? Engedtél le? Engedett egy kicsit lejjebb. Látom, mindenki lapos gumival. Muszáj, hát ezen a szikláson így is elejözél. Ja, most megtudja a csávó, mi a kenyér? Ez kemény.
Ott, mint hogy van... Megyünk föl? Menjünk fel ottan, mint hogyha volna. Oldalazunk. Vagy mehetünk órát is. Hol? Hát de nem oda megyünk a plachoz. Hát azt mondom, meg legurulunk? Aha. Nekem mindegy. De szar, ez kivesz. Ez kiveszi az összes energiát. Akkor elsőnek ide hoztak. A vihatyánkot elmondtam, hogy 25-ször. Látsz ott lejjebb is.